Undodi Szabó Lenke vagyok. Én angol és finn tanárként végeztem az ELTÉn, és most nyelvtanítással és fordítással foglalkozom elsősorban. Katus Krisztina vagyok, 23 éves, kommunikációs médiatudomány szakon végeztem, és jelenleg egy nagyvállalat kommunikációs osztályon dolgozom. Ács Annának hívnak, és én egy vállalati háttérrel rendelkezem. Körülbelül 10 éve már multinacionális cégeknél dolgozom, illetve vállalkozóként is kipróbáltam magam, hogy az önkéntesség felé elsősorban az sodort, hogy szerettem volna valami olyasmivel foglalkozni, amiről úgy érzem, hogy értéket terem, és amiről úgy érzem, hogy egy nemesebb cél, mint egy cégnek a céljait megvalósítani. A Facebookon jött velem szembe egy hirdetés, és arra reagáltam, és ezért kerestem meg a Vöröskeresztet. A projektről egy ismerősöm által hallottam, a csoporttársam volt az egyetemen, és mutatta be nekem a projektet, és utána én is felvettem a kapcsolatot a Vöröskereszttel a honlapjukon keresztül. Erről a programról a Facebookon olvastam először, ott egy olyan oldal osztotta meg, akik gyakran osztanak meg önkéntes lehetőségekről szóló híreket. Azért tetszett meg ez a program, mert egyedülálló lehetőségnek gondolom, olyan lehetőségnek, amit azért minden nap nem szoktak megosztani, vagy minden nap nem keresnek ilyen programba embereket. Tudtam azonosulni ezzel, hiszen nőkről szól, olyan nőkről, akik nehéz helyzetben vannak, és úgy gondoltam, hogy nekik segíteni az egy értékes cél. Több éve végzek önkéntes munkát különböző civil szervezeteknek, többek között gyermekjoggal és emberi jogokkal foglalkozó szervezeteknek, és ez szakmai szempontból is kihívás nekem, hiszen egy ilyen projektben például egyszerre kell a szervezet nevében és a szervezet tagjaként kommunikálnom, és egyszerre nagyon személyesen, nagyon közvetlen emberi módon, és ez a kettősége egy nagyon érdekes kihívás. Érdekelt a téma régóta. A személyes motivációm nem egészen pontosan tudom megmondani, hogy honnan ered, de valami miatt már nagyon régóta azt éreztem, hogy ez egy olyan téma, ami mellé nagyon szívesen odaállnék, szívesen tennék érte valamit, és úgy gondoltam, hogy sokakat érint, és mégis nagyon kevés dolog történik azért, hogy ezeket az embereken segítsenek. Úgy gondolom, hogy a téma egyre többet jelenik meg a médiában, azonban még mindig nem elég hangosan és nem elég bátran kommunikálunk róla, és nem elég proaktívan. Tehát még mindig beszélünk róla, de a tettek szintjén még mindig kevés dolog történik. Ennek ugye nyilván oka az is, hogy ez rengeteg jogszabály és rengeteg Európai Uniós intézmény is belefolyik ebbe a dologba, és ez megnehezíti az előrelépés és az egész ellátórendszernek a fejlesztését. Ugyanakkor ez a kommunikációval szorosan egybe tartozik, tehát a kettő egymás nélkül nem működik. Úgy látom, hogy ezért a saját környezetemben is látom azt, hogy ez egy tabu, vagy erről azért nem szívesen beszélnek az emberek, hiszen tényleg egy nehéz téma. És egy olyan téma, amiről mondjuk nem lehet egy ilyen kellemes kávézás melletti beszélgetésben felhozni. Viszont azok a barátaim, vagy ismerőseim, családtagjaim, akik szociálisan érzékenyek, nagyon, nagyon örülnek ennek a kezdeményezésnek. Azt várom igaziból, hogy mikor lesz olyan, aki majd megkérdezi, hogy csatlakozhatnék én is. Az jó volt szerintem, hogy a tréningek során együtt átnéztük a témát, átbeszéltük, hogy pontosan egyrészt mit akar ez a téma, mi mindennel lehet találkozni, hogy kicsit beleláthattunk, például elmentünk családok átmeneti otthonába, megnéztük, hogy ott hogyan zajlik az élet. Tehát, hogy kicsit találkozunk magával a témával konkrétabban is. Az első foglalkozás előtt én nagyon izgultam, mert bár korábban is részt vettem önkéntes programokban, soha nem vettem még részt ilyen érzékeny témát érintő programban, és azt hiszem, hogy sokkal könnyebb olyan dolgokban részt venni, amik például természetvédelemmel kapcsolatos dolgok, amik azért egy picit elvontabbak, vagy nem ennyire érzékeny témákat érintenek. És itt élőben találkozni azokkal a nőkkel, akik olyan helyzetben vannak, amikről bár a képzések során hallottunk, mégis azt hiszem, hogy ez még egy tabu téma manapság, és nem találkozunk, vagy legalábbis nem tudunk róla, hogyha találkozunk is ilyen emberekkel. Izgultam, hogy milyen lesz, és egy egészen más világba csöppentem, mint ami a hétköznapok során körülvesz. Az utóbbi találkozók során is kiderült, hogy ezek a nők nagyon különböző környezetből jönnek, és nagyon különböző módon tudnak megbirkózni ezekkel a problémáikkal.
Nekem nagyon érdekes volt látni, hogy például a bemutatkozások során volt olyan nő, aki csak a nevét volt hajlandó megosztani velünk, és volt olyan, aki mihelyt lehetőséghez jutott, beszélni kezdett a problémáiról, és látszott, hogy igenis azt igényli, hogy minél többet beszélhessen róla, és minél többször és több emberrel megoszthassa a gondját. Neki ez jelenti a megkönnyebbülést, és ez segíti elő azt, hogy ők túljusson a problémám. És igenis vannak olyanok, akik pedig akikben belül zajlik ez a folyamat, és ez a két típus különböző hozzáállást igényel, és ez is egy nagyon nagy kihívás, hogy tudjuk ezeket kezelni. Az élmény az óriási volt az első találkozón, mert úgy éreztem, hogy azonnal sikerült valamilyen kapcsolatot kialakítani a nőkkel is, akik megjelentek, illetve a gyerekeikkel. A gyerekekkel sokkal könnyebb volt kialakítani a kapcsolatot, ezen keresztül viszont eljutottunk a megjelent nőkhöz is. És úgy éreztem, hogy rögtön az első alkalommal tudtunk már adni nekik valamit. Úgy láttuk, hogy jól érezték magukat, szívesen beszéltek, és nagyon rugalmasan állunk hozzájuk. Akik szerettek volna beszélni, azok mindig megkapták a lehetőséget. Akik inkább a háttérben szerettek volna maradni, őket egyáltalán nem próbáltuk meg bevonni az akaratuk ellenére, úgyhogy én sikeresnek éltem meg az eddigi találkozókat. Hát azt hiszem, hogy egy nagyon fontos tanulsága már volt az elmúlt 2-3 alkalomnak, és pedig az, hogy azon kívül, hogy bántalmazott nőkkel foglalkozunk, ugye mi a foglalkozások során folyamatosan biztosítunk gyerekfelügyeletet is a számukra, hiszen nem tudják hova tenni a gyermekeket erre az időre. És tulajdonképpen itt nagyon sok bántalmazott gyerekkel is foglalkozunk mindeközben, és azt gondolom, hogy erre érdemes lenne egy kicsit jobban fókuszálni. Hát erről még beszélni, hiszen eddig mindig a nőkre koncentráltunk a tréningek során. A projekt elsődleges célja az, hogy ezek a nők, akik hozzánk fordulnak, és akik részt vesznek a programba, ők egy kicsit megerősödjenek, és azzal, hogy hasonló helyzetben lévő nőkkel találkoznak, egymást tudják erősíteni, elmondják egymásnak a tapasztalataikat, elmondják egymásnak azokat az apró lépéseket, amit ők már megtettek, és ezzel egymást is erre tudják ösztönözni. És mi is abban szeretnénk nekik segíteni, hogy minél több önbizalmuk legyen, minél magabiztosabban álljanak a problémához, hogy segítsük őket különböző tanácsokkal, ezek lehetnek pszichológiai jellegűek is, de tényleg abban is segítünk, hogy milyen szervezetekhez fordulhatnak, ott milyen folyamatok azok, amiken keresztül kell menniük, de ezek mind pozitívan hatnak rájuk, mind azt erősíti bennük, hogy igaz, hogy kis lépésekben is, de haladhatnak előre. Számomra ez a legfontosabb, hogy lássam azt, hogy létrejött egy közösség, ahová szívesen jönnek el minden második héten a találkozókra. És amit már lehet várni előre, ami ad a nőknek, az életüknek egy olyan célt, amiért érdemes küzdeni, vagy amit érdemes várni. Személyesen a célom az, hogy egyrészt szeretném jobban megismerni magát a témakört, szeretnék konkrétan, tevőlegesen részt venni abban, hogy az érintett emberek lelkileg támaszt kapjanak, hogy kicsit meglássák azt, hogy mennyire máshogyan is lehet őket kezelni, hogy lehet őket teljes emberként kezelni, nőként ki tudjanak teljesedni, felszabadultabbak lehessenek. Tehát egy kicsit erőt kapjanak a mindennapi élethez. Van egy olyan személyes célom is, hogy felhívjam erre a programra, vagy erre a társadalmi jelenségre a figyelmet, mert úgy érzem, amikor körülnézek magam körül, hogy sok ember van, aki tud erről a problémáról, de nem szeretne, vagy nem mer belefolyni, mert azt hiszem, hogy ez is egy olyan témakör, amiről úgy gondoljuk, hogy ez nagyon távol áll a világunktól, amiről úgy gondoljuk, hogy ez csak másokkal történik meg, hogy mi nem is ismerünk olyanokat, akikkel ez megtörténik. És szeretném, hogyha az emberek bátrabbak lennének, vagy jobban tudatosulna bennük az, hogy ez akárkivel megtörténhet, és akármelyikünk, függetlenül attól, hogy mennyire vagyunk ebben személyesen is belevonva, tudunk segíteni. És hogy nem kell ahhoz szakembernek lenni, vagy nem kell komoly képzettséggel rendelkezni ahhoz, hogy bármelyikünk segítsen egy bajba jutott nőnek. Szeretném, hogyha mindenki érezne magában elég bátorságot és elég motivációt arra, hogyha szeretne, akkor segítsen egy ilyen helyzetben.
jutott nőnek.